Karola vagyok, és 4 éves voltam, amikor az életem örökre megváltozott. Akkor született meg a húgom, Emilia, és én hirtelen láthatatlanná váltam a saját otthonomban. A legkorábbi emlékeim Emilia énekével vannak tele. Mire 3 éves lett, már minden családi összejövetel sztárja volt, miközben én a sarokban álltam, és a falatkákkal teli tányérokat tartottam, amiket segítettem anyának elkészíteni. Emiliának angyali hangja volt, amitől mindenki elhallgatott és figyelt. A szüleim, Tamás és Linda meg voltak győződve róla, hogy ő lesz a következő Murray Carey. Karola, menj, segíts a húgodnak gyakorolni a skálákat, mondta anya, fel sem nézve a telefonjából, amin éppen egy újabb videót rögzített Emilia előadásáról. És előtte mosogass el. Ekkor én 8 éves voltam, Emilia pedig 4. Amíg ő a rózsaszín tütüs szoknyájában pörgött a nappaliban, én azt tanultam, hogyan kell használni a mosógépet, mert anya túlságosan el volt foglalva Emilia énekóráinak szervezésével. Miért nem mehetek el Sára születésnapi bulijára? Kérdeztem egy szombat reggel, amikor 12 éves voltam. Anya a szemeit forgatta. Mert Emiliának fellépése van a művelődési házban, és szükségünk van rád, hogy segíts a jelmezteréknél. De megígértem Sárának, ne légy önző, Karola, vágott közbe apa. A húgodnak szüksége van rád. Neki igazi tehetsége van, nem úgy, mint megállt, de tudtam, mit akart mondani. Nem úgy, mint nekem. Emlékszem a napra, amikor minden megváltozott. Emilia 11 éves volt, én pedig 15. Ő és a barátai felügyelet nélkül mentek el a plázába, amit nekem abban a korban soha nem engedtek meg. Órákat töltöttek a fagyizóban, egyik pohár krémet rendelték a másik után, versenyezve, hogy ki tud többet enni. Másnap reggel Emilia torokfájással ébredt. Az állapota gyorsan rosszabbodott, súlyos torokgyulladássá fejlődött, ami károsította a hangszálait. Az orvos azt mondta, talán soha többé nem fog tudni ugyanúgy énekelni. Én a konyhában ültem és a házimat írtam, amikor hazaértek a kórházból. Ez a te hibád? Kiabálta rám anya. Te vagy az idősebb testvére, neked kellett volna vigyáznod rá. De mostam és takarítottam a fürdőszobát, ahogy mondtátok. Nincs kifogás. Csapta apa az asztalra a kezét. 1 hónap szobafogság. Nincs telefon, nincs tévé, semmi. Talán ez majd megtanít felelősséget vállalni. Aznap este, miközben az ágyamban feküdtem és a plafont bámultam, megfogadtam magamnak, egy nap olyan életet építek magamnak, ahol nem kell senki árnyékában élnem. Csak túl kellett élnem még néhány évet ebben a házban, ahol nem voltam több, mint egy cseléd és egy bűnbak. A következő 3 év a házi munka, a vádaskodás és a csendes neheztelés homályában telt. Minden alkalommal, amikor Emilia bajba keveredett, kiszökött, lóbott az órákról vagy lenyúlta anya bankkártyáját, valahogy mindig az én hibám lett. Az állami egyetem felvételi értesítője a konyhaasztalon feküdt közöttünk, anya fasírtja mellett. Szándékosan a vacsoraidőt választottam, így nem tudtak könnyen kibújni a beszélgetés alól. Ez a legmegfizethetőbb lehetőség, mondtam, próbálva megőrizni a hangom nyugalmát. A tandíj észszerű. Nincs erre pénzünk, Karola apa fel sem nézett a tányérjáról. Emilia kuncogott a helyéről. Talán valami valódi tehetséget kellett volna fejlesztened ahelyett, hogy egész nap csak a házi munkát végzed. Felvehetnétek nekem diákhitelt, erősködtem, figyelmen kívül hagyva a húgomat. Írok egy elismervényt, amiben megígérem, hogy minden fillért visszafizetek, amint lediplomázom és munkát kapok. Kérlek, ez fontos nekem. Anya sóhajtott, azt a mártír sóhajt, amit az évek során tökéletesített. Drágám, nem veszünk fel semmilyen hitelt. Az egyetem nem mindenkinek való. Miért nem keresel inkább munkát a plázában, vagy talán abban az új kávézóban a belvárosban? De kaptam egy ösztöndíjat, ami fedezi a tandíj egy részét. Csak a maradékhoz kérek segítséget. Mindent kikutattam, költségvetést készítettem. Elég?
Csattant apa villája a tányérján. Azt mondtuk, nincs hitel. Téma lezárva. Vannak, akiknek az egyetem való, és vannak, akiknek nem. Fogadd el és lépi tovább. Érintetlen vacsorámat bámultam, könnyeimmel küszködve. A homályos látásomon keresztül láttam, ahogy Emilia vigyorog, mint mindig élvezve az előadást. Aznap este felhívtam a legjobb barátnőmet, Rékát. Középiskola óta voltunk közeli barátok, összekötött minket a matematika iránti közös szeretetünk és a kívülálló pozíciónk, én a családi helyzetem miatt, ő pedig azért, mert vietnámi bevándorló szüleié volt a népszerű Aranysárkány étterem a belvárosban. Nem segítenek, zokogtam a telefonba. Még csak meg sem fontolják, hogy hitelt vegyenek fel. Ennyi évnyi kitűnő bizonyítvány, ennyi évnyi tökéletes viselkedés után még csak meg sem próbálják. Réka egy pillanatig csendben volt. Gyere át holnap. A szüleim beszélni akarnak veled. Másnap este Rékával és a szüleivel, Mven úrral és Mven asszonnyal ültem az étterem irodájában zárás után. Évek óta ismertek, számtalan délután töltöttem az éttermükben házit írva, menekülve a kaotikus otthonomból. Láttuk, ahogy felnősz, Karola, mondta Mven asszony. Olyan vagy nekünk, mint egy második lányunk. Réka mindent elmesélt, bólintott Mven úr. Mi kifizetjük a tandíjadat. Tiltakozni kezdtem, de ő felemelte a kezét. Részmunkaidőben itt fogsz dolgozni az óráid után. Jó fizetés, rugalmas beosztás. Lassan visszafizeted, kamat nélkül. Ez egy befektetés a jövődbe. Egy idő után beköltöztem a kollégiumi szobámba az állami egyetemen. A szüleim alig vették észre, amikor összepakoltam. Túlságosan el voltak foglalva Emilia nagy zongoraestjének tervezésével, ami a legújabb kísérletük volt arra, hogy új tehetséget találjanak neki az elveszett énekhangja helyett. Napközben órákra jártam, esténként pedig az Aranysárkányban dolgoztam, ahol mindent megtanultam a felszolgálástól a készletgazdálkodásig. A hívás egy átlagos kedben jött a másodévem alatt. A könyvtárban tanultam, amikor anya száma villant fel a telefonom képernyőjén. Egy pillanatig csak bámultam, a szívem hevesen vert. Hónapok óta nem beszéltünk. Szia, drágám, mondta, hangja szétszórt volt. Zaj volt a háttérben, valószínűleg Emilia gyakorolt valami újat. Csak bejelentkezem. Mit csinálsz? Egyetemre járok, feleltem, várva a kérdéseket a pénzről, arról, hogyan boldogulok a segítségük nélkül. Ó, az kedves, mondta homályosan. Emilia színötös az emelt szintű óráin. Annyira büszkék vagyunk rá. Tényleg megtalálja magát, tudod, a hangdolog óta. Nem jöttek kérdések arról, hogyan fizetem az iskolát. Nem érdekelték őket annyira, hogy megkérdezzék. Én pedig nem ajánlottam fel az információt. A beszélgetés olyan gyorsan véget ért, ahogy elkezdődött, anya letette. Az egyetemi éveim alatt csak a nagyobb ünnepekre mentem haza. Minden látogatás ugyanolyan volt. A rokonok az étkezőasztalunk körül tolongtak, miközben Emilia volt a középpontban, a szüleim pedig sugároztak a büszkeségtől. Én a konyhában segítettem, mint mindig, hallgatva a másik szobából átszűrődő csevegést Emilia legújabb eredményeiről. A harmadéves karácsonyi vacsora azonban más volt. Éppen a sült húsos tálat tettem ki, amikor Zsuzsa néni Emilia egyetemi terveiről kezdett kérdezősködni. Anya büszkén jelentette be, évek óta spórolunk. A mi kis csillagunk oktatási alapja készen áll, elég pénzt tettünk félre, hogy bárhová mehessen, ahová csak akar. Majdnem leejtettem a tálat. A kerámia égette a kezemet a konyhai kesztyűn keresztül, de ez nem volt olyan fájdalmas, mint az igazság, amit hallottam. 2 évvel korábban szegénységre hivatkoztak, amikor segítségre volt szükségem. Most már tudtam, hogy végig gyűjtögették a pénzt. Csak éppen nem nekem. Aznap este a régi szobámban felhívtam Rékát és sírtam. Megvolt a pénzük, suttogtam a gyerekkori takaróm alá bújva. Csak nem gondolták, hogy érdemes rám költeni.
Akkor bizonyítsd be, hogy tévedtek, mondta határozottan. Már most is ezt teszed. Igaza volt. Belevetettem magam a tanulmányaimba és a munkába az Aranysárkányban. A diplomaosztóra nem csak minden fillért visszafizettem Anven családnak, hanem egy sikeres vállalkozás vezetésének minden csínyát-bínyát is megtanultam. Felszolgálóból műszakvezetővé, majd üzletvezető helyettessé küzdöttem fel magam, miközben végig 4,8 átlagot tartottam. Nven úr az utolsó napomon hívott be az irodájába. Van egy barátom egy nagy pénzügyi cégnél, mondta, és egy névjegykártyát csúsztatott át az asztalon. Szükségük van valakire, aki okos, szorgalmas. Valakire, mint te. Elmeséltem neki, hogyan alakítottad át a készletkezelő rendszerünket, és növelted a hatékonyságot 30%-kal. Nagyon érdekelte. Egy héttel a diplomaosztó után besétáltam az új irodámba egy nagy presztízsű pénzügyi cégnél, egy olyan kosztümben, amit a saját pénzemből vettem. Az asztali névtáblámon ez állt: Kovács Karola, junior elemző. 6 hónapon belül már a saját csapatomat vezettem. Az első évem végére 2 előléptetést kaptam, és olyan projekteket irányítottam, amelyek felkeltették a felső vezetés figyelmét. Újra eljött a karácsony, és valami furcsa volt, amint behajtottam a szüleim kocsi felhajtójára. A ház sötét volt, kivéve a nappali ablakát. Nem sorakoztak autók az utcán, és hiányoztak a szokásos, pazardíszítések is. Anya egy régi pulóverben nyitott ajtót a szokásos ünnepi öltözéke helyett. Emilia nem jön? Kérdeztem, belépve a furcsán csendes házba. Anya hagyományos karácsonyi sültjének ismerős illata feltűnően hiányzott. A barátaival ünnepel, mondta anya, a kezeit tördelve. A családjaik kibéreltek egy faházat a hegyekben. Nagyon exkluzív. Az étkezőasztal, ami általában roskadozott anya bőséges ünnepi fogásainak súlya alatt, most csak egy bolti sonkát és néhány mikrózott köretet tartott. Nem nyüzsögtek rokonok, nem szólt karácsonyi zene. Apa a foteljében ült, idősebbnek tűnt, mint amire emlékeztem. Volt néhány nehézségünk, vallotta be végül anya, a hangja alig volt több suttogásnál. Apára pillantott, aki enyhén bólintott. A befektetés, amit apád csinált, nem jött be. Hiteleket kellett felvennünk a veszteségek fedezésére. Az egész családdal közös karácsony idén egyszerűen nem fért bele a költségvetésbe. Néztem őket, ahogy csipegetik az ételüket, ezeket az embereket, akik egykor oly hatalmasnak tűntek, akik az életem minden apró részletét irányították. Most kicsinek és legyőzöttnek látszottak. Mindennek ellenére valami összeszorult a mellkasomban. 1 percet kérek, mondtam, és elővettem a telefonomat. Végigpörgettem a házhoz szállítási lehetőségeket. Hála Istennek a karácsonykor is nyitva tartó éttermekért. 20 perccel és több 100 000 forinttal később már meg is rendeltem egy lakomát, bélszínt, mázas sonkát, szarvasgombás krumplipürét, sült zöldségeket, 3 különböző pitét. Az étel elegáns csomagolásban érkezett, és megtöltötte a házat egy igazi karácsonyi vacsora gazdag illatával. Miközben ettünk, elkaptam anya pillantását, ahogy a designer órámat nézi, a selyemblúzomat, ami többe került, mint a havi rezsijük. Gondolkodtunk, mondta óvatosan, apával összenézve. Mivel most ilyen jó helyzetben vagy, talán tudnál nekünk segíteni. Csak átmenetileg, amíg talpra állunk. A boros poharam fölött tanulmányoztam őket. Egy részem emlékeztetni akarta őket a szavaikra, amikor az egyetemi pénzért könyörögtem, vannak, akiknek az egyetem való, és vannak, akiknek nem. De a megviselt arcukat látva nem tudtam megtenni. Beállíthatok egy káskártyát a számlámhoz, hallottam magam mondani havi limittel. Anya szeme felcsillant. Ó, drágám, ez csodálatos lenne. Havi 350 000 forint, mondtam határozottan. Nem több. Mohón bólintottak. Ez több volt, mint amire számítottak, bár nekem kevesebb, mint egy heti fizetésem. Néhány nappal később kiállítottam és elküldettem a kártyát anyának.
megígérték, hogy óvatosak lesznek vele, és tiszteletben tartják a limitet. Több hónapig be is tartották a szavukat. A terhelések észszerűek voltak, élelmiszer, rezsi, alapvető szükségletek. Alig vettem észre a pénz hiányát a számlámról. Néha a kimutatásokat nézegetve olyan boltból származó tételeket láttam, ahol egy nyáron dolgoztam középiskolás koromban, hogy az egyetemre spóroljak. Az irónia nem kerülte el a figyelmemet. 2 év telt el, és én ostobán azt hittem, a dolgok jobbra fordulnak. A havi apanás egyfajta ritmust adott a kapcsolatunknak. Anya felhívott, hogy csevegjünk a kiadásaikról, és ez valahogy valódi beszélgetésekké fejlődött. Vagy legalábbis én azt hittem. Emiliával még újra beszélni is kezdtünk, bár a versenyszelleme nem változott. Minden alkalommal, amikor megemlítettem egy munkahelyi sikert, a mosolya megfeszült, a szemei kissé összeszűkültek árulkodó jelek, amikre gyerekkoromból emlékeztem. Senior projektmenedzser. Az kedves, mondta ugyanazzal a hangnemmel, amivel a középiskolai eredményeimet söpörte le az asztalról. Én éppen előléptetés előtt állok a Wilson és társainál. Kisebb cég, de nagyon exkluzív. Nem mindenki bírja ott a nyomást. Anya és apa nem tudtak betelni Emilia új barátjával, Jakabbal. Olyan jó családból származik, áradozott anya a havi telefonhívásaink során. A szüleié az az ingatlanos cég a belvárosban. A havi terhelések anya kártyáján végig észszerűek maradtak. Élelmiszer, rezsi, egy-egy vacsora. Normális, elvárt dolgok. Még jól is kezdtem érezni magam attól, hogy segítek nekik, mintha ez a pénzügyi támogatás gyógyítaná a megromlott kapcsolatunkat. Aztán jött az Instagram poszt, ami mindent szétszúzott. Paradicsom a szerelmeimmel. Eljegyeztek. Hawaii. Áldott. Írta Emilia a kép alá. A fotón ő és Jakab egy érintetlen tengerparton álltak, a szüleink és az övéi sugárzóan mosolyogtak mellettük. Antalné, Jakab anyja, egy designer nyári ruhát viselt. Antal úr büszkén állt a fia mellett, egyik kezét Jakab vállán tartva. Az ujjam megdermedt görgetés közben. Mikor történt ez? Miért nem szóltak nekem? A következő poszttól megfagyott a vér az ereimben. Annyira hálás vagyok anyának és apának, hogy lehetővé tették ezt a varázslatos eljegyzési utat mindenki számára. Ragaszkodtak hozzá, hogy mindkét családot megvendégeljék ezen az álomnyaraláson. A legjobb szülők a világon. Szponzorált szeretettel valami kattant az agyamban. Remegő kézzel nyitottam meg a banki alkalmazásomat. Ott voltak. A terhelések anyakártyáján, messze meghaladva a beállított havi limitet. 6 darab első osztályú retúrrepülőjegy Honoluluba, 4.500.000 forint. Grand Wailea Resort, 3 óceánra néző lakosztály 7 éjszakára, 6.800.000 forint. Üdvözlővacsora a Morimotóban, 1 millió forint. Páros wellness kezelések, 450.000 forint. Naplementés vitorlás kirándulás, 600.000 forint. Privát tengerparti vacsora, 1.300.000 forint. A pénzemet használták fel, hogy finanszírozzák a titkos családi nyaralásukat. Egy olyat, amire engem meg sem hívtak. Egy pazar eljegyzési ünnepséget rendeztek Emiliának és a leendő apósa anyósának, miközben teljesen kizárták azt a személyt, aki valójában mindezt fizette. A kezem annyira remegett, hogy 3-szor kellett próbálkoznom, mire sikerült tárcsáznom anya számát. 1 csengetés, 2, 3. Halló! Anya hangja könnyed és laza volt. Hawaii zene szólt a háttérben, a hullámok hangjával és poharak koccanásával vegyítve. Nevetés. Felismertem Emilia jellegzetes kuncogását. Hol vagytok? A hangomat higgadtan, professzionálisan tartottam. Ugyanazt a hangnemet használtam, mint a nehéz igazgatósági üléseken, amikor ellenséges ügyfelekkel tárgyaltam. Ó, drágám, hezitált, a zene halkult, mintha eltávolodna a bulitól. Apáddal úgy döntöttünk, tartunk egy kis szünetet.
kipihenjük magunkat. Tudod, milyen nehéz idők jártak ránk mostanában. Egy kis szünet. Újra elővettem a banki alkalmazást, a szabad kezem ökölbe szorult. A Grand Vailea Resortban Emiliával, Jakabbal és az egész családjával. Az a fajta szünet, ami több mint 15 millió forintba került, anya. Az én 15 millió forintomba. Csend. Aztán folytott hangok. Anya letakarta a telefont, de még így is hallottam foszlányokat. Tudja, mit mondjak? Emilia, talán neked kéne, anya, miért az én kártyámmal fizettétek mindenki útját? És miért nem hívtatok meg a saját húgom eljegyzési bulijára? Még több folytott beszélgetés, majd susogás, ahogy a telefongazdát cserélt. Amikor az új hang megszólalt, Emilia szavaiból csöpögött a megvetés. Figyelj ide, te nagymenő vezérigazgató, sziszegte. Nincs itt rád szükség. Te már nem is vagy család, csak egy sétáló bankautomata. Nem akarjuk, hogy itt legyél és elronts mindent a kis sikertörténeteddel. Senki sem kíváncsi a drága karrieredre, miközben az én eljegyzésemet ünnepeljük. A szavak fizikai ütésként értek, de rákényszerítettem magam, hogy nyugodt maradjak. Ez a bankautomata épp most fizetett ki 7 millió forintot a kis bulidra. És még további 8 a repülőjegyekre és az extrákra. Az én pénzemből fizetitek a tökéletes családi pillanatotokat. Igen, nevetett Emilia, a hangja durva és hideg volt. Hát, erre vagy jó, nem? Te csak dolgozz a menő melódban, mi meg élvezzük, hogy költjük a pénzedet. Úgyis csak erre vagy hasznos. Mindig is ez volt. Még gyerekkorunkban is. Legalább most végre van valami célod. A vonal megszakadt. Azonnal próbáltam visszahívni. Anya nem vette fel, egyenesen a hangpostára kapcsolt. Próbáltam apa számát, ugyanez. Emilia telefonja egyszer csengett, mielőtt hangpostára váltott. Elutasította a hívást. Percek alatt értesítések árasztották el a telefonomat. A felhasználó letiltott téged minden közösségi média platformon, amit közösen használtunk. Először a szüleim profiljai tűntek el, aztán Emiliáé. Egyetlen üzenet érkezett anyától, mielőtt letiltotta a számomat, elegünk van a hozzáállásodból és a féltékenységedből. Hagyj minket békén. Elég különleges pillanatot rontottál már el Emiliának. Az üzenetet bámultam. Valami hideg és kemény dolog kristályosodott ki a mellkasomban. A kezem már nem remegett, amikor újra megnyitottam a banki alkalmazást. Ezúttal az utazási foglalások részhez navigáltam. Minden kattintás olyan érzés volt, mintha egy újabb láncszemet törnél szét abból a láncból, ami oly sokáig a bántalmazásukhoz kötött. Katt. A 3 luxus óceánra néző lakosztály foglalása törölve. Katt. A páros masszázscsomagok és a naplementés vitorlás kirándulások törölve. Katt. A privát tengerparti vacsorák törölve. Katt. A 6 főre szóló első osztályú retúr repülőjegyek törölve. Katt. Anya kártyája véglegesen letiltva. Letettem a telefonomat és vártam. Elképzeltem az arcukat, amikor a szálloda közli velük, hogy a szobáik nincsenek kifizetve. Amikor megpróbálnak valamit a szobaszámlára íratni, és elutasítják őket. Amikor rájönnek, hogy a hazaútra szóló jegyeik már nem léteznek. 3 órával később felrobbant a telefonom. Hívás után villant fel a képernyőn. Anya, apa, Emilia és olyan számok, amiket nem ismertem, havai körzetszámmal. Az Antal család kétségtelenül azon tűnődve, miért változott a luxusnyaralásuk hirtelen rémálommá. Az üzenetek elkezdtek özölleni minden platformon, ahol feloldották a tiltásomat. Anya, Karola, kérlek, hívj minket azonnal. Ez egy vészhelyzet. Apa, azonnal hozd ezt helyre, kisasszony. Az egész családot lejáratod. Emilia, jobb lesz, ha helyrehozod ezt, vagy esküszöm Istenre, ismeretlen szám, Jakab vagyok. A szüleim dühöngenek. Azonnal állítsd vissza a foglalásokat.
A hang nem megváltozott, ahogy teltek az órák. Anya, drágám, kérlek, megbeszélhetjük ezt. Apa, visszafizetjük, csak segíts ki minket. Emilia, na, Karola, ez az én eljegyzésem. Ne légy már ilyen kicsinyes. Jakab, a szüleim azzal fenyegetőznek, hogy lefújják az egészet. Mindet olvasatlanul hagytam. Aztán szisztematikusan letiltottam minden számot és fiókot. De nem azelőtt, hogy képernyőfotókat készítettem volna. Volt egy olyan érzésem, hogy szükségem lesz rájuk. Az értesítés éjfél körül érkezett. Kovács Emília új állapotot tett közzé. El sem hiszem, hogy a saját nővérem megpróbálja tönkretenni életem legboldogabb pillanatát. Mindig is féltékeny volt a boldogságomra, de ez új mélység. Törölni az egész családunk nyaralását rosszindulatból, kitesz ilyet a saját húga eljegyzési ünnepségével. Vannak, akik egyszerűen nem bírják elviselni, ha mások boldogok. Mérgező család, összetört szív, a kommentek azonnal özölleni kezdtek. Úristen, ez szörnyű! Miféle nővér tesz ilyet? Mindig is tudtam, hogy valami fura vele. Csak féltékeny, mert te mész előbb férjhez. Szegény szüleid biztos nagyon szégyellik magukat. Elég sokáig maradtam csendben. Az ujjaim repültek a billentyűzeten, miközben megfogalmaztam a válaszomat. Hadd mondjam el, mi történt valójában. A szüleim a hitelkártyámat használták alapvető kiadásokra, havi 350 000 forintos limittel. Tegnap fedeztem fel, hogy több mint 15 millió forintot költöttek a pénzemből, hogy egy luxus havai nyaralást finanszírozzanak Emília eljegyzésére. Nem kértek engedélyt. Nem szóltak róla. Nem hívtak meg. Amikor felhívtam őket, hogy megkérdezzem, miért, Emília azt mondta, nem vagyok családtag, csak egy sétáló bankautomata. Anyám utolsó üzenete, mielőtt letiltott, elegünk van belőled. Szóval igen, töröltem a foglalásokat, amiket soha nem engedélyeztem. Töröltem a retúrjegyeket, amiknek a kifizetésébe soha nem egyeztem bele. Megvontam a finanszírozást attól a nyaralástól, amire nem voltam szívesen látva. Itt vannak a képernyőfotók minden üzenetről. Itt vannak a bankkártya kivonatok. Itt az igazság a ti szegény Emíliátokról és a tönkretett eljegyzési buliáról. Döntsétek el ti, kik az igazi mérgezők. Az áradat azonnal megfordult. A kommentek elítélésből támogatásba csaptak át. Úristen, Emília, hogy tehetted ezt? A nővéred pénzét használod, miközben kizárod őt. Ez kegyetlen. Szegény Antalék, hogy belekeveredtek ennek a családnak a drámájába. Karola, helyesen cselekedtél. Maradj erős. Az utóhatások úgy bontakoztak ki, mint egy lassított vonatbaleset. Közös barátokon és a közösségi médián keresztül tudtam meg a káosz teljes mértékét, amit Hawaiion elszabadítottam. A szüleimnek 3 különböző baráttól kellett pénzt kölcsönkérniük, csak hogy turistaosztályon hazajöhessenek. Kényszerűen ki kellett jelentkezniük a Grand Wailea Resortból az összes többi vendég előtt. Emília olyan hisztit vágott le a lobbiban, ami felkerült a TikTokra. Az igazi robbanás akkor következett be, amikor az Antal család rájött, hogy nekik kell fizetniük a saját szállásukat. Nekik egy teljesen kifizetett luxusnyaralást ígértek, csak hogy rájöjjenek, hogy a családom hazugság hálójába keveredtek. Bíztunk magukban. Ordította állítólag Antalné anyámra a medence mellett. Azt mondta, mindent elintéz. Van fogalma róla, mennyire kínos ez? Emília a formájához híven mindent csak rosszabbá tett. Hagyják már abba a kabzsikoldulást. Kiabálta vissza. Ha nem engedhetnek meg maguknak pár éjszakát Hawaiion, talán a fiúk nem is elég jó a mi családunknak. Jakab döbbent csendben állt, mielőtt végül megszólalt. Egy dologban igazad van, mondta csendesen. Valaki nem elég jó valakinek a családjához. Lehúzta az eljegyzési gyűrűt Emília ujjáról, és elsétált a szüleivel. Az eljegyzésnek vége szakadt. Emília álomesküvőjét törölték, még mielőtt elkezdődhetett volna.
mindezt azért, mert nem tudtak ellenállni a kísértésnek, hogy még utoljára lopjanak tőlem. Egy héttel azután, hogy hazatértek, elkezdődött a kopogás. Karola, drágám, kérlek, nyisd ki az ajtót, anya remegő hangja a lakásom masszív fa ajtaján keresztül. Beszélnünk kell. Tudjuk, hogy elrontottuk. Apa hangja is csatlakozott. Csak adj egy esélyt, hogy megmagyarázzuk. A kanapémon ültem, mozdulatlanul, alig lélegezve. A tévé le volt némítva, de a kék fény villódzott az arcomon, miközben tovább könyörögtek. A kopogás 20 percig tartott, mielőtt végül feladták. Később hallottam, hogy megpróbálták rávenni a ház gondnokát, hogy engedje be őket, vészhelyzetre hivatkozva. Először felhívott, hogy ellenőrizze velem, én pedig azt mondtam neki, hogy többé ne engedje fel őket. Aznap este Réka átjött elviteles étellel az aranysárkányból. Az erkélyemen ültünk, és a város fényeit mésztük. A posztodat megosztották néhány családi traumával foglalkozó támogatói csoportban, mondta, miközben a tésztáját piszkálta. Sokan a hősüknek neveznek. Kiálltál a mérgező családtagok ellen, határokat szabétéál. Gondoltam azokra az évekre, amiket azzal töltöttem, hogy megpróbáljam kiérdemelni a szeretetüket, hogy bebizonyítsam, érek valamit. Az összes pénzre, amit nekik adtam, remélve, hogy végre családtagként látnak majd, nem csak egy kihasználandó erőforrásként. Tudod, mi a vicces? Mondtam, miközben néztem, ahogy egy repülőgép eltűnik az éjszakai égbolton. Életemben először nem érdekel, mit gondolnak rólam. Nem érdekel, hogy sajnálják-e, nem érdekel, hogy megváltoznak-e, egyszerűen csak végeztem velük. Néha a felnőtté válás legnehezebb része nem az, hogy megtanulj a saját lábadra állni, hanem az, hogy megtanuld, mikor kell elsétálni. Egész életemet Emília árnyékában töltöttem. Most itt volt az ideje, hogy kilépjek a fényre. A történet vége.